Hallottad, hogy van valami itt a városban, ami éppen történik, és nem szokványos dolog? Hát, nem tudom. Nem. Nem? Nem. Na, szép a kocsi. Nagyon. Sziótiller, nem? Ilyen szió. Nem érzem jól magam, úgyhogy elnézést. Én vagyok Batman, aki a nőket fogdossa. Sziasztok, ti hallottatok arról, hogy... Mire gondolsz? Forgatásról hallottál esetleg? Filmforgatásról nem hallottál? Milyen film? Utóélet című magyar film. Nem hallottátok róla? Ez itt a filmforgatás, ez pedig Pécs. Átlépjük a határokat. Kicsit vissza kell gondolnom. Valamit olvastam a naplóban. Ságházban vagy belülről, igaz? Magyar film? Művész? Utóélet című, ez a címe, és a Zomborác Virág egy ilyen fiatal rendezőlány rendezi. Nem tudom, nem hallottam. Én utoljára körülbelül, amit szerettem, az a Timmer Feri volt, tehát így. Vannak magyar filmek. Mostában csinálnak.